Tisztelt rektor úr, tisztelt elnök úr, tisztelt kancellárasszony, tisztelt egyetemi vezetőség, kedves hallgatótársaim! Nagyon színes a hallgatói közeg itt a Corvinus Egyetemen, sokfélék vagyunk, de jelen pillanatban egy közös pontunk biztosan van, korábban senki sem így képzelte el a diplomaosztóját. Viszont ez a szituáció még inkább kihangsúlyozza azt, hogy nem ez a papír és annak átvétele számít igazán, hanem az az út, amit megtettünk, az élmények, az elért eredmények, amik mögöttünk vannak, valamint a barátaink és családjaink, akik mindig is mellettünk álltak. A tudás, ami a kezünkben van, ami a miénk, és a lehetőségek, kihívások, amik pedig még várnak ránk. Nehéz végzős hallgatóként olyan diplomaosztó beszédet mondani, amiben nincsenek közhelyek, vagy olyan visszatérő elemek, amik más diplomaosztón ne hangoznának el, de mindennek megvan a maga helye és ideje, annyit megígérek, hogy igyekszek rövid lenni. Az ember életében van néhány olyan pont, amikor a döntése alapjaiban meghatározza a jövőjét, ilyen az egyetemválasztás is, amivel nem csupán tudományterületet választunk, hanem közeget is. Az egyetemünk már a kezdetektől az ország hallgatói kiválóságait tudhatta az előadók padsoraiban. Az alumni hallgatók között nagy számban vannak vállalatvezetők és miniszterek, továbbá akadémiai szinten elismert személyek. Ezt a magas színvonalat továbbra is megőrizzük. Minden évben a Corvinus Egyetemre jelentkeznek a legtöbben, és itt a legmagasabb a ponthatár is. Ennek a magas belépési korlátnak és az egyetem által átadott tudásnak, a képzésre nyújtotta a lehetőségeknek megvan a gyümölcse. A tehetség utat tör magának, és ez megmutatkozik mind az esetversenyeken, a vállalati életben, a tudományos eredményekben, továbbá az egyik legnagyobb erősségünkben és értékünkben, a diákszervezetekben. Egyetemünk mottója, együtt a legjobbak, amin néha mindannyian mosolygunk egyet, fontos üzenettel bír az én értelmezésemben. Lehetünk kiemelkedő egyének, viszont a mai világban nem lehetünk egyszemélyes hadseregek. Kevés dolgot lehet felépíteni egyedül. Építenünk és számítanunk kell egymásra, értékelnünk kell a szakmai hallgatói közösségeket, és ez a létjogosultsága is az egyetemeknek. Hiszen minden tudást megtalálunk manapság az interneten, de ilyen köteléket biztos nem fogunk kapni az internettől, mint ami most közöttünk kialakult, és egy életen át kitart. Szokták mondani, hogy minden ember a körülötte lévő 5 ember átlaga. Büszkék lehetünk, hogy erre az egyetemre járhatunk, és hogy ilyen kiváló emberek között lehetünk, és közösen építhetünk. Nem vagyunk átlagosak, és így nem is szabad átlagosan gondolkodnunk. Mert lehet, hogy időnként egy stat, számvitel, pénzügy vagy gazdinfon analízis okozott nekünk izzadságos időket, de ez nem tart vissza bennünket, mernünk kell nagyokat álmodni. Mert amikor a piramisokat, kínai nagyfalat, bazilikákat építették, biztos vagyok benne, hogy voltak, akik azt mondták a tervezéskor, hogy nem kell ekkora, lehetne kisebb is, de ők, akik megálmodták ezeket, elkötelezettek voltak, képzeltüknek nem szabott semmi határt, és meg akarták mutatni a világnak, mit tudnak, majd kemény munkával valóban megvalósították. Hát én is ezt kívánom mindenkinek, hogy mutassuk meg, és ne gondolkodjunk soha kicsiben. Köszönöm a figyelmet, és akkor átadom a szót rektor úrnak, hogy mondja el köszöntő beszédét. Tisztelt végzős hallgatók! Szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket ezen az utolsó eseményen, amikor néhány szót szólhatok Önökhöz, és más kollégáim szavaival együtt utoljára összejövünk így a virtuális térben. Nem ez volt a terv, sose történt még így évzáró, diplomaosztó, hogy nem személyesen adjuk át a diplomát, nem személyesen gratulálunk Önöknek. Ez a nap Önökről szól, illetve arról a kapcsolatról, ami itt kialakult Önök és az egyetem között. Amikor Önök ide beléptek az egyetemre, akkor az volt a céljuk, hogy diplomát szerezzenek. Talán tudták, talán sejtették, de az biztos, hogy egy közösséget is kaptak,
és ez a közösség egyben életre szóló kapcsolatot jelent. A közösséghez való tartozás, a valahova tartozás, az azt jelenti, hogy közös célok mentén látjuk a világot, és elfogadunk olyan értékeket, amelyeket ez az egyetem is önöknek tanított, vagy sugalt, és mi is úgy gondoljuk, hogy az a célunk, az volt a célunk, hogy önöknek ezeket átadjuk. Hogy mik voltak ezek a célok, és hogy mit jelent a Corvinus egyetemistának lenni, ezeket remélem mindenki észrevette, és nem utólag kell nekem megmagyarázni. Azt viszont tudom, hogy mivel már önök felnőttként léptek be, határozott céljaik voltak, most csak azt tudom még hozzátenni, hogy a célokról való gondolkozás az a kultúránk egyik legfontosabb eleme. Nem maradhat fenn egyetlen kultúra sem, amelynek nincsenek céljai, önmagán túlmutató céljai. Ez azt jelenti, hogy nem csak az a cél, hogy diplomát szerezzen valaki, nem csak az a cél, hogy jó álláshoz jussunk, hogy megéljünk, hanem azt is jelenti, hogy valami értelmet lássunk az egészben, értelmet az életünkben. Remélem, hogy ez az egyetem hozzásegítette önöket ehhez, és csak utolsó találkozásunk alkalmával szeretném önöket arra bíztatni, hogy sose elégedjenek meg az éppen jóval. Az igényesség volt ennek az egyetemnek mindig is a célja, most is ezt szeretném hangsúlyozni, és remélem, hogy az életük vezérfonala is az igényesség lesz. Szeretnék még egyszer gratulálni, örökre ide tartoznak, mi büszkén vállaljuk önöket, és remélem, hogy önök is későbbiekben segíteni fogják az egyetem céljainak megvalósítását. A saját eszközeikkel, a jó hírünk keltésével, és azzal, hogy amit sugároznak. Jó tanulni, jó tudni, és még jobb mindezt használni, és jó emberré válni. Kívánok önöknek minden jót az életre, boldogságot, egészséget, és még egyszer gratulálok a sikerükhöz. Köszönjük, rektor úr! Szeretném megkérni az elnök urat, hogy mondja el ünnepi beszédét. Tisztelt egyetemi polgárok! Köszöntöm a végzős hallgatókat, és gratulálok diplomájuk átviteléhez. Ilyen rendkívül körülmények között még egyetlen évfolyam se diplomázott. Legyenek azért különösen büszkék magukra, hogy helyt álltak ebbe a mindenki számára nehéz helyzetbe. Önök Magyarország és Közép-Kelet-Európa régió egyik legkiválóbb egyetemén szerezték oklevelüket. Diplomájukat a munkaerőpiac is értékelni fogja. Minőséget és presztízst képvisel. Azért dolgozunk, hogy az egyetem megújulásának eredményeként ez még inkább így legyen. Ennek tudatában ezzel a magabiztossággal induljanak neki az önök előtt álló kihívásoknak, az új életnek, állásinterjúknak és bármely más tervüknek. Igyekezzenek az egyetemen megszerzett szaktudást minél sikeresebben alkalmazni a pályájukon, és ügyeljenek arra, hogy az itt megtanult kreatív hozzáállást, kritikus gondolkodásmódot, a csapatmunka tiszteletét és a jó kommunikációt szakmai mindennapjaikba részével tegyék. Vigyék magukkal a Corvinus Egyetem jó hírét, és maradjunk kapcsolatban a jövőben is. Volt hallgatóként, és mindig számíthatnak majd a Corvinusra. Közösségünknek egész életükben tagjai maradnak. Sok sikert kívánok önöknek szakmai és magánéletükben egyaránt. Szép és tartalmas nyárat kívánok, pihenjék ki az elmúlt hónapok fáradalmait, és élvezik ki az elmúlt évek munkájának a gyümölcsét. Köszönjük az elnök úrnak a lelkesítő szavakat, megkérem kancellárasszonyt, hogy köszöntse a hallgatókat. Kedves végzős hallgatóink! Szeretettel köszöntöm Önöket a Corvinus Egyetem C épületének tetőteraszáról. Nem biztos, hogy volt alkalmuk innen megcsodálni Budapest szépségeit, Budapest panorámáját, de arra gondoltam, hogy ezt kár lenne kihagyniuk. Nézzenek körbe! Innen, körbe-körbe nézve az jut eszembe, hogy olyan széles az önök előtt álló lehetőségek tárháza, mint amilyen széles a táj, amit innen megcsodálhatnak. Nagy utat tettek meg eddig.
Még ha nem is jártak itt a tetőteraszon, de még nagyobb út áll önök előtt. Eljutottak valameddig, de útközben vannak, és ez így lesz egész életükön át. Mindig megyünk valamerre, ahogy a Duna is folyik, mozgásban van, sosem tudunk kétszer ugyanabba a folyóba lépni, ahogy a közmondás is mondja. Mindig vezet az út valahova, de nagyon fontos, hogy a kereszteződésekben vegyék észre, döntsenek tudatosan, ne sodródjanak az árral. Hogy milyen lesz a tovavezető út, önök a jövő, de oda a jelenen át lehet eljutni, tiszteljék hát a hagyományokat, nemzeti értékeinket, az önöket körülvevő világot, a tudást és a múlt vívmányait. Legyenek bátrak, de ne vakmerőek, legyenek megfontoltak, de ne féljenek az újdonságot, az innovatívat keresni. Higgyék el, hogy csak árnyalatnyi a különbség ezek között, és az igazi művészet az életben, hogy erre ráérezzenek. És bár akármilyen messze is kalandoznak el a szélese világban, mindig tudják, hogy végül hol van az otthon, hova születtek. Ha világot láttak, jöjjenek vissza, mert ennek az országnak, a hazájuknak nagy szüksége van önökre. Számítanak nekünk, számíthatnak ránk, és mi is számítunk önökre. Fontos a fiatalos lendületük, a friss tudásuk és a nyitottságuk, a kíváncsiságuk. Önök még nagyon fiatalok, de mégis igaz, hogy az utat, amit már megtettek, az már nagyban kikövezte a maguk mögött tudható múltjuk, azt, ami önök előtt áll, ami önökben lakozik. A genetikával fogan, aztán a családi körben a gyökeredzik, és az iskolai évek során szökken szárba, és a fa lombja a jövőben fog, a koronáját formálva önöknek és a családjuknak is biztonságot, a gyermekeiknek védelmet nyújtani. Mit kívánok önöknek innen a magasból? Azt kívánom, hogy ne pusztán éljenek az útjukba kerülő lehetőségekkel, ne pusztán túléljenek időszakokat, eseményeket az életükben, hanem éljék meg minden pillanatát azok teljességében. Ne elégedjenek meg az elégséges, az elég jó megoldásokkal. Ebben a pillanatban minden bizonnyal önök tudják, érzik a legjobban, hogy mennyi mindent kellett megtenniük eddig is az élet céljaik eléréséért. Mindehhez gratulálok önöknek, büszkék vagyunk önökre, kívánok sok sikert a munkájukban és boldogságot a magánéletükben, és egy ferde estét az önfelett ünneplésre a magam és a Budapesti Corvinus Egyetem vezetése nevében. Köszönjük kancellárasszonynak a kedves sorokat. Szeretném megkérni a Hallgatói Önkormányzat elnökét, hogy szóljon pár szót a hallgatók nevében. Kedves hallgatótársaim! Idén is eljött ez a nap, habár egy kicsit másképp. Az egész világot átövező vírushelyzet miatt ma én is videón keresztül köszöntelek titeket a Hallgatói Önkormányzat nevében. Bár nem ülünk az aulában vagy a bálnában együtt, ez mit sem veszel ennek az eseménynek az értékéből és a jelentőségéből. Így is titeket, friss diplomásokat ünneplünk, és azt, hogy egy korszak lezárul, de egy másik elkezdődik számotokra. Talán mindannyian emlékeztek arra, amikor eldöntöttétek, hogy a Corvinusra jöttök, és arra, amikor először jártatok az egyetem épületeiben. Sokan talán nem is sejtettétek, mennyi kaland, tanulás, lehetőség és fejlődés vár rátok itt. Először is hadd mondjak köszönetet annak a felkészült oktatói gárdának, aki terelgetett titeket napról napra, hogy szakmailag kiteljesedhessetek. Biztos vagyok benne, hogy mindenkinek volt egy oktatója, aki nagyon meghatározó volt számára, aki elindította a karrierjét egy bizonyos irányba, vagy akár példaként szolgált egy életre szóló tanács útkán. Másrészt pedig hadd köszönjem meg nektek is, hogy színesebbé tettétek az elmúlt éveket a Corvinuson. Ahány hallgató, annyiféle életút, és mégis mindenki különleges valamiért. Sokan diák szervezetben vagy szakkollégiumokban teljesedtetek ki, mások pedig rendezvényeket szerveztek, TDK-ztak, demonstráltörő funkciót töltötték be, vagy éppen egyetemi sportban emelkedtek ki. Bár mindenki másként élte meg az egyetemi éveit, egy valami mégis közös volt. Mindannyian megtapasztalattátok a Corvinusos életérzést, és alakítói is voltatok annak. Éveken át jártatok a Corvinus folyosóin, álltatok sorba a büfében egy reggeli kávért, kértetek el egymástól jegyzeteket, és izgultatok a vizsgafelvétel előtt, hogy legyen meg az a bizonyos hely arra a bizonyos időpontra. Egy Corvinusos számára végezzen bármilyen szakon különleges jelentéssel bír a Sóház szó, a Közgáz évzáró fesztivál, számos diákszervezet és szakkollégium neve, és nagyon sok minden más. Ne felejtsétek el azt a sok emléket, tapasztalatot és tudást, amit az egyetemen szereztetek. Vigyétek magatokkal, amit megtanultatok, és vigyétek el a Corvinusos életérzést is.
Végül pedig hadd gratuláljak nektek, akik sokat küzdettetek ezért a diplomáért, és hadd kívánjak sok sikert és kitartást egy eredményes jövőhöz. Köszönjük a Hallgatói Önkormányzat elnökének, és engedjék meg, hogy pár gondolattal elbúcsúztassam a 2020-ban végzetteket. Mi vagyunk az ország top hallgatói, azok a talentumok, amiket kaptunk, felelősséget is hoznak magukkal. Nem szabad elherdálni, tartozunk a közösségnek, elvégre közgazdászok vagyunk. Ki támogassa, segítse az ország működését elsősorban, ha nem mi. Ahogy Kennedy megfogalmazta, ne azt kérdezd, mit tud érted tenni a hazád, inkább azt, hogy te mit tudsz tenni a hazádért.